Na, csinálok menet közben is egy próbát, megmutatom nektek, hogy gyorsul ez a szerkentyű. Nézzétek közben. Órát, most van 18:20, 29, 30, 31. Nyomok neki egy 6. fokozatot. 32. 32 és fél, majdnem 33, de tudni kell, hogy az akkumulátor már lemerülő félbe van. Tehát ezt bárkinek tudnám ajánlani, tehát nem hasból beszéltem, ez brutál megy ez a bicikli. Most leállok szépen itt oldalra. Féláron tudod megvenni, ugyanez a férfi kivitelbe, amelyiken van egy merevítőváz, ugyanez férfi kivitelbe 1.100.000 forint volt. Lett volna, hogyha megvettem volna. Nézzétek meg, itt van. Tehát nem beszéltem hülyeséget. Köszönöm, hogy meghallgattatok, ennyi volt.